csatornán szeretnék elkezdeni egy új sorozatot, mégpedig egy Minecraft sorozatot. 1.8.6-ban első videóm, hát mint nagyobb volt. Először is, hogyha a frekvencia normálisan beállítva, de most nem vagyok olyan, most nem volt kedvem, vagy nem volt kedvem beállítani a frapset, hanem nem is tudom, hogy mondjam, majd következő videóra megoldom, hogyha halk vagyok, hogy most keresni kéne valami fát. Bocsánat, hogy én az írásra belehallok, hogy nem most már ez. Több zsíran, ez. Igen, akkor írjatok témákat, hogy miről beszéljek, vagy ilyesmi. Ezt a videót 10 percesre tartom. Közel 8 percet, csak közeljövök el egy 8 sorozatot. Vágok egy kis fát, utána pedig elmegyek bányászom, de szerintem a bányászás már a következő részben lesz. Mondjuk nem, hogyha kivágom most a fát, vagy kivágom, hogy fát vágok, akkor nem lesz a következő részben. Akkor szerintem nem büdös, és akkor szerintem ezt kivágom, szerintem ennyi fa elég, és ahogy látom, még nem látom a napot, de eléggé szerintem nagy sötét. Ja, még ezt állítani kell. Hát ott van, hát még nincs annyira sötét, de megláttam ezt. Ez bocsánat, a háttér. Ez belépér. Zombi. Ó! Most akkor gyorsan csinálni a kódot. De még Minecraftoztam, lerakom a crafting table-et is. Kardot, a csákányt. Na szóval szerintem ezt elrendezem gyorsan. Többi nem is kell, maximum még fákat csinálni. És akkor mehetünk is leadálni. Jó, szél. Ez jó, mert legalább akkor tudod csinálni fát. És akkor nem kell égetnem. És én csinálok. És fáját. És kell ide. Nem tudom, hogy így jobb a hangom, vagy úgy volt-e jobb, de a következő részre ígérem javítva lesz. Lehet, hogy be fogok vágni alá a copyright zenét, de nem hiszem.
elkezdem, majd kibányászom, lemegyek, hogy megnézem, hogy mi van lent, és ez a rész is tesz. Ott meg több szín. Ennyi. Nos, akkor szedek egy skelet. Fával. Pazarlás mondom. Fával ide kell skére. Jó. Szerintem ennyi is lett volna ez a rész. Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Sziasztok!